Prednáška na Hradský pre 27 členný tím z Rumunska na čele s Michalom Kravčíkom. Prichádzajú. Celý autobus z Rumunska, 27 ľudí. Michal Kravčík. Hello. On guia drží už 12 rokov. Prekladateľa. No prosím. Dobrý deň. Ježiš, taký starý. Nie. Taký starý. Taký pán jak maľar. Mňa ja vás. Take some around with tourism and whole system and listen guy. Come to looking and visit and to inform. Aby to videl aj svet, že toto speje k tomu, že celosvetová kríza bude do budúcna, nebude vody. Bude voda drahšia jak nafta alebo ropa. Takže poďme to dať svetu von, že jednoducho toto je najlacnejšie, ľudia dostanú prácu, ľudia rádi robia v lese a nám netreba žiadne betóny a ich pekne zadržiavať vodu v krajine. Nielen tu, ale celosvetovo. Akarja megmondani, vagy meg is mondta, hogy tulajdonképpen ő azt akarja, hogy ezeket a ilyen kis gátakat építsenek. Hogy vannak emberek, akik szeretnék dolgozni az erdőkbe, és szívesen megcsinálják inkább ezt, mint építeni azokat a nagy betongátakat. Som zásadne proti betónovým veciam, aby sa robili nad mestom, nad obcov, lebo to je suchý polder. Teraz je suchý, v prípade dažďa je veľký napor vody, je veľké riziko, že to praskne a vtedy skončí, nedaj Bože, dedina, mesto, alebo je to, nie je to krásne, nie je to efektívne, je to o betóne, betón a je to veľké riziko, takže toto je ideálne. Tamto je veľmi drahé a toto je lacný produkt, zdravý gazdovský rozum. Amit már mondtam többször, hogy megint a régi egyszerű parasztész, amit csináltak, hogy ő is azt preferál, ez megint ezeket a kisgátakat, nem pedig azokat a beton pódereket, amit csinálják, hogy az egész évet tulajdonképpen száraz. És nem szép. Nem szép, megmondta. Igen. Nem szép, csúnya, beton, valami. Egész éven száraz, és amikor jön esetleg nagy víz, árvíz, akkor nem bírja azt a súlyt, tönkre megy, no és az egész falu, város ide is esetleg. Igen. És olcsóbb, jóval olcsóbb. És ez, hogy igen, hogy ez sokkal olcsóbb, hatékonyabb, mint amaz nagyon drága. És már környezetszennyező, mert a beton azért a cement, meg az ilyenek. Igen. 27 Rumunov si prešli naše Hradsky, ktoré držia už 12 rokov. No, tu sa chodím kúpať. Pučok. OK. You first. I second, OK? OK. Go. Superman! What, yeah, my friend?
James Bond in the jacuzzi. Hello, my friend! Come to me! Majdnem elhiszük, hogy meleg a víz. Super! So, Hollywood!